Na, megtaláltuk az álmaink fenyőfáját. Levideózom, hogy tudjuk, hogy hogyan kell felállítani, hogy fordítva lakjuk. Ó, mekkora hó van itt. Wow! Nem, azért szerintem az egy nagy fatuskó. Ez itt az álmaink fenyőfája. Noémi dobott egy hasast előtte. Igen? Én ez milyen tuti helyet találtam a fűrésznek. Felfűztem az övre nagyon frankon a fűrészt, úgyhogy nagyon... Öcskos, vigyázz benne, temesd az utat, mert nem tudunk kimenni akkor. Nem lesz ez túl széles? Hát a maximum a legvégét tud vissza lehet csipkedni az ágoknak. Olyan a formája, nem? Hogy így fölfelkanyarodik, mert én olyat akartam. Aha, ez olyan. Olyan. És most még hó is van rajta. Van benne középen egy ilyen egy ilyen nagyon pici kis kanyar, de amúgy egyenes. Na, esik a hó. Na, az nagyon jó. Inkább abba esem, mint az enyémbe. Na, milyen? Szerintem nagyon jól néz ki. Messziről nagyon jól néz ki. Alattam most az a mert lépsz, akkor tök jó nem süllyedsz, azt tetszett, csak elsüllyedsz derékig. Az a baj a megszínélve a magas súlyponttal, hogy nagyon be tud dönteni engem. Hátrafele fűcsön, akarja dobáljad. Jó, elég lesz, annyira meg kiesik. Öcskös, jó vagy? Vigyázz, havas ne legyél, öcskös. Tiszta hó leszel, mi lesz akkor? Ne nyalogasd a százszédet, meg ki fog száradni. Ja. Hát egy kis ilyen büdös bogára, hogy kepeszted? Ja. Ja, na felveszem itt a környéket is, milyen jól néz ki minden. Felvetsz. De kesztyűt le kell venned. Felveszem a környéket. Ilyen tuti helyen vagyunk, úgyhogy meg tudok fordulni, amíg el nem süllyedek a hóba. Nem, most felveszem, apá. Jaj, add ide. Elsüllyedtél derékig? El. Ja, térdig, jó van. Majd előtt a csizmám. Oké. Csak fogni kell, igaz? Aha. Sziasztok! Szia! Ott! Megszi az éveti szerintem. Oh! Megszi, jó lesz az a fa? Mit gondolsz? Lehet melegíteni a fűrészt? Jó lesz? Oké? Az a fa, az jó. Ott a karácsonyfa. Ott a karácsony. Igen, ezt kivágjuk. A picit nem, csak a nagyot. A picit, azt nem a nagyot. Majd neked egy nagyon picikét, egy ágat. De lehet, hogy mégiscsak a kaucsot ki kell vinni a garázsba, hogy elnézem, milyen széles ez a fa. Ja, hol van az ujja? Ott a karácsonyfa. Ati. Ott a karácsonyfa. Megszi, fogod kiesni? Maxi, te fogd a fát. Mi ezt fejbe vágtad a kojta izéval? Hátizsákkal. Úgy ki tudod onnan fűrészelni? Szerintem az úgy nem. Ez, hogy előre kilötyögjön a Maxi, már kezd kicsúszni belőle. Nem muszáj előre. Szerintem vedd le a Maxit. Kivegyük, megnézzük, mit csinál a nagy hóba? Vagy végig úgysem megy sehova, nem? Túl nagy ez a hó ahhoz. Az jó, hát akkor már nem megy úgyse sehova, nem? Lötyög a feje, ahogy fűrészelsz, úgy lötyög a feje. Hallod, Zsolti? Ja. Kezdj egy új videót, állítsd le, mert nagyon hosszú lesz. Nem tudom, melyik kézzel. Vá, de hideg ez a hó itt alattam. Ez nem is ment. Vagy ment? Ja,